Figyelem, Paks 1-es szabadtéri tűzesethez. Riasztás érkezik a katasztrófa védelemhez, a paksi tűzoltók ezúttal szabadtéri tűzhöz vonultak, az internetes videóval a megelőzésre hívják fel a figyelmet. A katasztrófa védelem szerint Tolna megyében március első harmadában 33 szabadtéri tűzhöz kellett vonulniuk, ez az arány majdnem a duplájára növekedett március 23-áig. 56 esetet számolhatunk így a mai nappal bezárólag. Ezért is kezdtünk gondolkodni, és itt múlt héten csütörtökön egy kis videót forgattunk. Ezt itt Pakson, a paksi hivatásos tűzoltó parancsnokságnál tettük meg, és hát kinek a szájából lenne hitelesebb az információ, ha nem pont a tűzoltókéból. Tehát őket kértük meg arra, hogy ezeket az alapvető instrukciókat így a lakosság irányába így elmondják. A katasztrófa védelem szerint szabadtéri tűzrakásnál mindig kell, hogy legyen nálunk valamilyen oltóanyag és az égést szabályozó eszköz, lapát, villa vagy ásó. Soha ne hagyjuk felügyelet nélkül a tüzet, és akkor már is tovább mennék. Ezt nem csak egy keleti grillezés vagy egy zöld hulladék égetése közben kell megtenni, hanem bent a lakáson belül is nagyon fontos, hogy ez folyamatosan a szemünk előtt legyen. Mindig legyen az irányítására alkalmas eszköz a közelünkben. Itt most, hogyha kültéri égetésre gondolok, az egyik ilyen nyilván ezek a hétköznapi eszközök, mint például az ásó vasvilla, valamint legyen kellő mennyiségű oltóanyag is, amelyen ezt a tüzet vagy ezt a lángot el tudjuk oltani. Víz, homok és társai, feltámadó szél esetén azonnal oltsuk el a tüzet. A szabályok be nem tartása a természeti károk mellett súlyos sérülésekhez vezethet. A mentőszolgálat szerint, ha bajba jutott embert látunk, csak az óvintézkedések betartásával kezdjük meg a segítségnyújtást. Önmagunkat ne veszélyeztessük itt. Hogyha tűzesetről beszélünk, akkor hatványozottan körültekintően kell eljárni, hogy mi magunk ne kerüljünk abba a szituációba, hogy mi is mentendővé válunk. Ezek után, hogyha a sérültet sikerült biztonságos helyre vinni, akkor ruházat eltávolítása után egy fizikális hűtést kell alkalmazni. Nyilván ez függ attól, hogy van-e esetleg folyóvíz, vagy rendelkezésünkre megfelelő mennyiségű víz. Ilyenkor az égett felületet azt hűtenünk kell. Legalább egy 5 percig, 10 percig, de közben gondoskodjunk már arról, hogy a mentőszolgát értesítve legyen. A tűzoltókat hazánkban több ezer szabadtéri tűzesethez riasztják évente, hogy az esetek mekkora aránya írható fel az emberi mulasztás számlájára, az is kiderül a Közéleti magazin legfrissebb adásában, a teljes műsor visszanézhető a telepaks.hu oldalon.